Csóri Sándor hazát idéző szép szavaival köszöntöm szeretettel minden megjelent kedves vendégünket, résztvevőket, kollégákat, verset szerető diákokat és felkészítőket, mindenkit, aki örömét leli a költészetben és az irodalomban. Immár 21 esztendeje nem telik el március annélkül, hogy ne találkoznánk mi így együtt, diákok, tanárok, zsűritagok, hogy segítségül hívva líránk legnagyobbjait meghallgassuk, hogyan szólalnak meg a hazaszeretet versei a mai ifjúság hangján. Hogy higgyük el, hogy a gyerekek jobban értik, hogy hogyan is kell egy verset elmondani, és sokszor az instrukció, amit egy szülő ad, vagy egy tanár ad, az nem biztos, hogy segíti a vers létrejöttét. Úgyhogy amint kiválasztotok egy verset, az onnantól a tiétek. Onnantól ti szabadon kezdetek vele, és hogyha ti valamit úgy érzetek, hogy azt úgy mondanátok, vagy úgy tennétek egységé, akkor azt tegyétek meg, így formáljátok a saját arcotokra, és ebben bíztatnék mindenkit. Tompa Mihály, mit kérek? Mit kérek tőled, sors? Talán gazdagságot, kincseket? Ó, nem bizony. Megél az ember, megél aztán, ahogy lehet. És ám már pénzem nagy ritkának ad, fel nem kötöm miatta magamat. Pedig, hallod, sors, te vénzsugori, ha tán feltörnéd kedvemért a sziklazáró bérceket, e óriás kincszekrényeket, hova emberkéz még nem ért, s a bércek ezüstjét, aranyát mind lábaimhoz ontanád, s kérdenéd, ha kell még? Nem mondanám, elég. Mit kérek tőled, sors? Tán hosszú élet kívánhatok. Adj egy kedvem szerinti órát, s 100 meddő évért nem adom. S ha kérnem kell, azt kérem én, halljak meg annak idején. Ha erő, s lelkem végén kiakad, ne legyek az élet lába alatt. Mert nagy baj az, ha az ember élete rövidebb vagy hosszabb, mint kellene. A vackornak is ilyen sorsa van. Zölden nem jó, még rosszabb szotykosan. A vénemben zsibására kerül, hol olcsó lesz kegyetlen. Nem kérek síromra szobrot, melynek magasló ornyúl, hírem, nevem fényes sugára az utókorra áthúró. Kóró, vagy emlékás sírom felett, örökfelejtés, hű emlékezet, árnyék vagy sugárképűvel. Engem az nem sült, nem emel. Hogy a versmondás és a magyaróra szavalóverseny és a magyaróra között ugye nagyon fontos különbség van. A magyarórán arra kíváncsi a tanár általában, hogy milyen pontosan, milyen szépen értelmezve megtanult-e a gyermek, a diák, a fiatal a verset, és akkor ezt osztályozza. Egy szavalóverseny mindig a személyességről szól. A szavalóversenyen mindig az érdekli a zsűrit, a közönséget, későbbiekben, aki ezt hivatásának választja a közönséget, mindig az érdekli, hogy a sok ezerszer elmondott vers hogy hangzik az én számból, mi az én meglátásom, az én véleményem erről a versről. Különösen érdekes ez egy ilyen tematikus szavalóversenyen, ami a hazaszeretetről szól, a nemzetünkért, a hazánkról, a gyökereinkről kell színt vallani. Én csak javasolni tudom, gyakorlatból tudom, hogyha egy nehezen megy az őszintesség, az egyébként az a legnehezebb dolog, akkor érdemes a felkészülés során egy-két segédszóval megsegíteni ezt a bizonyos őszinteséget. Valaki mondta a nem tudhatomat például, ugye te? Hogy például érdekes azt mondani, hogy nem tudhatom másnak a tájék, mit jelent nekem szülőhazám, itt a lángoktól ölelt kisország, stb. És akkor ez egy vers. Ha azt mondom, hogy én nem tudhatom, hogy másnak mit jelent ez a táj, de nekem szülőhazám.
Nem tudom, értitek-e a különbséget? Csak egy ént meg egy de tettem oda, amit persze már a versenyen nem kell oda tenni, de ha így gyakoroljuk, abban a pillanatban egy olyan személyességet kap a vers, vagy egy novella, vagy egy bármilyen gondolat, ami verhetetlen lesz a szavaló versenyen. Tehát érdemes megszemélyesíteni ezeket a mondatokat, még őszintébbé. Teljesen egyetértek Kautsky Armand gyönyörű véleményével. Tényleg a személyesség az egyik legfontosabb dolog. Mert ez nem lexikon, hogy leveszem a polcról és elolvasom, hogy mi van, hanem átszűröm a saját egyéniségemmel, és azzal mondom el a versenyt, amit én is gondolom arról a problémáról, vagy arról a világról. Többségében tényleg nagyon sikeres volt és jó volt. Külön örülök én is a versválasztásoknak. Ha ez a magyar fiatalság gondolkodása a magyar létről és a magyar világról, akkor én nagyon meg vagyok nyugodva. Nagyon meg vagyok nyugodva, mert a paletta nagyon széles volt. Minden gondolat előjött, ami ma foglalkoztathat bennünket, és verset igenis azért mondtunk, hogy elmondjuk a gondolatainkat a világról. I és Gyula, nem volt elég. Házad itt állt, szerte szállt. Ezt látod, érted. Azt nem érted, hogy hazad éppen így ért véget. A csoda, hogy addig is állt. Mert nem volt hazának elég, hogy emésztésed vacsorára edombok azt ujjat kívánta és elaparjon kenyerét. És nem volt hazának elég, hogy elmosolyogtál, és oldalt oda is néztél, ha megszólalt ízes magyarul a cserét. És nem volt hazának elég, hogy este, letéve a könyvet, elnyertél bottyánért egy könnyet. Az volt a férfi, a derék. És nem volt hazának elég, hogy kitekintve vonatodból elgondoltad az aratókról. Más érdemelne ez a nép. És nem volt hazának elég a három szín, ha rád sem hattak, hogy egykor jelkép volt. Szabadság, egyenlőség, testvériség. Góbis Réka. És Gála